From Hungary, so we know quite a lot of people. How do you like Maribor? We like it very much. We are here on the second time. We were present also at the first event that you have before. We like it very much and we hope to continue. Maribor nagyon szép, nagyon szépen köszönjük a meghívást, nagyon finom volt az ennivaló, amit kaptunk, ezért már megérte eljönni, hogy ezt megismertem, ezt az ételt, amit itt kínáltak. Köszönöm! Kitűnően éreztük magunkat, nagyon finom volt az étel, igényesek az előadások. Most vagyok itt ezen az alkalommal másodjára. Körülbelül tavasszal jártam itt először. Hálás vagyok, hogy itt lehetek, és köszönöm szépen. Mariborban nem sokat láttam, de amit itt hallottunk, meg láttunk, az nagyszerű volt. És egészen kivételes élmény volt ezeket a verseket hallgatni szlovénul és magyarul, úgyhogy én nagyon szurkolok annak, hogy legyenek még hasonló programjaink, mert leginkább ez visz közel egymáshoz. Úgyhogy én köszönöm a vendéglátóknak, tényleg remek volt ez a nem is tudom milyen nevű ebéd is, amivel fogadtak minket, de leginkább tulajdonképpen ennek a programnak az aurája, hangulata és a bensőségessége. Úgyhogy köszönöm, jó volt. Oké, nagyon szép város. Most nem volt időnk ebben a rossz nem volt lehetőségünk ebben a rossz időben megnézni, de az előző látogatásunk alkalmával itt voltunk, és nagyon tetszett a város. És köszönjük szépen a mostani vendéglátást is, ami nagyon finom volt, ez a különleges leves. Jó, hogy nem egy ilyen éttermi leves kaptunk, hanem egy nagyon finom, tájjellegű, igazi, autentikus levest. Úgyhogy köszönjük szépen!